2 alkalommal kisebbségi ombudsman vizsgálatot Gyöngyöspatán. Az ombudsmani jelentés, az alapjelentés is, és az utóvizsgálati jelentés is azt állapította meg, hogy a cigánygyerekeket elkülönítve oktatják Gyöngyöspatán, és az jogellenes. A gyöngyöspatai Nekcsei Demeter általános iskolát 2011. október elején pereltük be, azt hiszem október 14-én, és azért, mert az osztályok között szegregál, azaz cigány és nem cigány osztályokkal folytatja az oktatást. A felső, a padlástéren ott egyáltalán cigány nincs, csak a lent a földszinten, 1-2 osztályban van cigány. Többször is jártunk Gyöngyöspatán, és a felvételeken is nagyon jól látszik az, hogy amikor a tanévnyitó ünnepségen felsorakoznak ugye a gyerekek osztályonként, akkor hát látszik, hogy a soroknak a jobb oldalára voltak rendezve a cigányosztályok, a bal oldalon a nem cigányosztályok, és ez így annyira szembetűnő, de aztán bementünk az osztálytermekbe is, világosan látszott, ami az ombudsmani jelentésben le van írva, hogy a földszinten roma osztályok vannak, akár még úgy is, olyan áron is, hogy ugye nem tesznek ki egy teljes osztályt, és akkor összevonják második, harmadik osztályból. Ti vagytok a hanyadik osztály? Második, harmadik. Senki nem szereti azt mondani, hogy én most akkor szegregálok, ide lőjetek, felvállalom, hanem mindig kitalálnak fedősztorikat. Az egyik sztori Gyöngyöspatán az, hogy a cigánygyerekek később iratkoztak be, és nagyon sajnáljuk, de ugye töltjük felfele az osztályokat, és hát úgy sikerült, hogy a 16 létszámos osztályokat feltöltöttük április végére, és ezekben többségében nem cigányok vannak, és mire a cigányok beestek ide jelentkezni és beiratni a gyereküket, akkor már csak a 10 fős létszámú osztályok maradtak meg. Hogyha a spontaneitásra bízza az iskola igazgatója a kérdést, akkor ezzel már jogszabályt sért. A másik fedősztori az pedig az, hogy felküldik ezeket a gyerekeket egy vizsgálatra Egerbe, a szakértői bizottsághoz, és akkor a szakértői bizottság azt mondja, hogy sajátos nevelési igényű vagy nem vagy sajátos nevelési igényű. Egy sor teljesen normális, átlagos képességű cigánygyereket a sajátos nevelési igényű osztályban láttatok, tehát hogy nagyobb arányban és teljesen alaptalanul diagnosztizálnak sajátos nevelési igényűnek gyerekeket. Ha nem sajátos nevelési igényű, akkor csak ezzel a sima egyes számú fedősztorival lehet külön cigányosztályba tenni, hogyha sajátos nevelési igényű, akkor még több pénzt lehet utána kapni, hogy szegregáltan oktatják az esemi osztályban, és kapnak érte 2-szer vagy 3-szor akkora fejkvótát az államtól, mint hogyha normál osztályban oktatnák, normális gyerekként. Voltam velük Egerben, kaptunk egy kis buszt is, azt a tanácsáltól. Ott megállapítsák náluk, hogy milyen foglalkozást kaphatnak, meg stb. Az első papírt ma kapja a tanár, hogy milyen képzést kapnak a gyerekek, a másokat kiküldik postán. És mit értek Hát a fogyatékos, középfogyatékos, a 2 meg enyhén. Egyszerre tanár így, hogy tudja őket tanítani, a 5-eseket, a 6., 7., meg a 8-osokat. Igen, csak a Ott van az esenis osztály, amiről elmondja a tanítónéni, hogy ő szakképzett ember, sokkal jobb, bár összevonva vannak, de hogy mennyivel jobb a gyerekeknek ott, mert hogy képzeljem csak el, hogyha beraknák őket a normál osztályba, mint ahogy ezt ugye a szakértői javaslat kéri, hogy integráltan oktassa őket, hát ott csak 3-ast kapnának. És gondoljam el, hogy mennyivel jobb az, hogyha itt 5-öst kapnak, és sokkal nagyobb sikerélményük van. A szegregáltan tanítandó gyerekek közé olyan gyerekeket is besoroltak, akiket a szakértő és rehabilitációs bizottság integráltan nevelhetőnek minősített. 7-es vagyok, és a 4-es könyvből kell tanulnom. És ez az baj. Egy 7-es lánynak, hogy 4-es tankönyvből hogy lehet írni, meg tanulni. Betűket kell bővíteni. Ha egy összevont osztályt tanít egy pedagógus, akkor természetesen az adott évfolyamnak megfelelő ismereteket kell átadni. Tehát az 5-esnek az 5-esekre tartozó információkat, a 6-osoknak a 6-ost és így tovább. Tehát a pedagógus számára ez rendkívül nehéz feladat, megosztott figyelmet jelent, és nagyon sok munkát. Tehát a
földszinten, meg az emeleten más szolgáltatást kapnak a gyerekek. Nem fognak olyan tudással rendelkezni a földszintiek, mint az emeletiek. Ez akkor is szegregáció, hogyha egy-egy jobban szituált cigány gyereket azért beengednek a többségi osztályokba. Ő magyarok Krisztián, ő magyar osztályba jár, és állandóan izének vele is, még a magyar kisgyerekek is. Mondják neki, hogy miért nem tűz már, minek vagy még ott, meg ilyenek. Másodikos, most megy harmadikba. Föld a legtetőtérben. Ez az iskola, ez kész káosz cigányok szempontjából. Ez a fizikai elkülönítés, úgy hallottam, hogy az étkezés során is megvan. Igen, ezt elmondták, hogy tavaly is így volt, idén is, hogy külön viszik a cigány gyerekeket az ebédlőbe. Ebédlőben úgy van, hogy egyik helyiségben vannak a cigány gyerekek, de ott még magyar nincs. De van egy másik elzárt hely, ahol a magyaroknak már meg van terítve. A napközire panaszkodtak még, hogy nem lehet napközis az, akinek ugye nem dolgozik mind a két szülője. A napközibe miért nem jár kicsi? Mert az a kifogás van, hogy mind a két szülőnek kell, hogy dolgozzon. És mit tudunk a többi gyerekről? Hány gyerek jár napközibe egyébként? Cigány nem jár napközibe, én legalábbis nem tudok róla. Az önkormányzatnak volt egy rendelete, amely szerint azokat kell fölvenni a napközibe elsősorban, akiknek az édesanyja dolgozik. Az iskolaigazgató ezt a szabályt szűkítette, és úgy vett fel gyerekeket a napközibe, akkor vett fel gyerekeket a napközibe, ha mindkét szülőjük dolgozik. Tehát ezzel úgy szűkítette le a lehetséges, a potenciális napközis kört, hogy az nagyobb részt a halmozottan hátrányos helyzetű és cigány gyerekeket érintett. A férjem is be volt hívva dolgozni, ő is 4 óráig dolgozott, én is be voltam hívva 8 órásba dolgozni, és nem engedték napközibe. Tehát mert ugye az a szabály, hogyha mind a két szülő akkor venniük kell napközibe, mert eleve kire hagyjam őket. Hát most hiába, hogy 8 éves, meg 11 éves, de egymaguk nem hagyhatom őket. Próbálták betenni? Próbáltam, igen, beszéltem már jegyzővel is, és azt mondtam, menjek az iskolába. Az igazgató meg szóba se áll velünk. A WC használat, az többször előkerült már mindenféle írásos anyagba, hogy mint kifogás, azért kell a földszinten lenni a roma gyerekeknek, mert hogy nem tudják használni a WC-t, és ezért a földszinten ők nem tudom miért, külön WC-t kell, hogy használjanak. Amikor az óvoda látogatáson voltunk, mondja az óvónő, hogy olyan nem fordulhat elő, hogy valaki 6 évesen, iskolaéretten ne tudja használni a WC-t. Katasztrofális ez a WC, amit csináltakban felszoktunk menni oda, ahogy az ügyeletes tanárok ott meglátnak, úgy zavarnak le minket. Mert azt mondták, hogy nem vagyunk jogosultak ahhoz, hogy felmenjünk arra a WC-re, mert nekünk is fent külön WC, ahol mi is mellett. Számosan jelezték azt is, hogy az iskolai igazgató megalázza, esetenként bántalmazza a gyerekeket. Olyan panaszokat is felhoztak a szülők, illetve a gyermekek, amelyek már réges-rég történtek. Egyszer volt egy kis bajim az igazgatóval, mert a nagyobbik fiamat elsős korában a segbe rúgta, és nekem ez ugye nem tetszett, és én veszekedtünk fel, és azóta szóba se áll vele. Igen, az igazgató. A gardistákkal ijeszget minket. Mit szokott mondani? Hogy üljünk le, vagy hívja a gardistákat, hogy nézzék, hogy tanulunk. Telefont odarakja a füléhez. Hogy felhívja ő a gárdistát? Igen, így ütik kamul a szemket, és így. És ti láttátok a gárdistákat? Igen, láttuk. És voltak is bent az iskolában egyébként? Voltak megnézni, hogy kingolt. Ez egy utólagos vizsgálat, nem voltunk a helyszínen pont akkor, amikor történt. Pro és kontra állítások voltak, és ebben a helyzetben az ombudsman sem mondhatja azt, hogy biztosan megtörtént az egyik vagy másik félnek, vagy azt sem, hogy nem történt meg. Tehát a gárdisták jelenléte nem volt igazolható, iskolai jelenléte nem volt igazolható. Hogy szeretnék mutatni néhány érdekes dokumentumot, amiben elismerik a szegregáció tényét.
Van egy október 14-i közgyűlés, ahol azt mondja Molnár Károly igazgató, az első A osztály normál 8 fő, egy B 10 fő és 4 fő bukott hozzá, összesen 14 fő az osztálylétszám. Szegregáció van, ezek a tanulók a földszinten vannak elhelyezve. Perelni azt mi perelhetjük, illetve perelhette volna az egyenlő bánásmódhatóság, illetve az ügyészség, hogyha mondjuk a minisztérium, ami most éppen az oktatásügyekkel foglalkozik, a NEFMI, a Nemzeti Erőforrás Minisztérium azt mondja neki, hogy akkor szeretnénk, hogyha te beperelnéd ezt a szegregáló önkormányzatot. Hivatalosan az alperes az önkormányzat, mert hogy ő az iskola fenntartója, ő felel az iskolában történtekért, de ugye január 1-től lesz hatályos a közoktatási törvény szerint, amikor is az állam átveszi ezeket az iskolákat, tehát a fenntartói szerepet is átveszi, és ezzel együtt a felelősséget is. Tehát nem sokára a kormány lesz felelős mindazokért, ami Gyöngyöspatán történik. Azt nem tudom, hogy fog bizonyítani az alperes, mert jelenleg még mindig nincsen jogi képviselőjük, és hát amiket beleírtak az előkészítő iratukba, az ellenkérelmükbe, az egy jogi nonsens. Felhívja a bíróság figyelmét arra, hogy ilyenkor akár kivételt is tehetne, nem kell annyira a törvényeket betartani. Felhívom a figyelmet a tényre, hogy a jogszabályok görcsös betű szerinti alkalmazása helyett hátrányosan megkülönböztetett tanulók esetében célra vezetőbb az emberiesség és esélyteremtés elvét alkalmazni. És mond egy példát, hogy a orvos sem kételkedne egy pillanatig sem, hogy be kell törni a gyógyszertár ablakát, ha életet ment vele, holott a betörés vagy a lopás nem jogszerű cselekedet. Tisztában vannak vele, hogy nem jogszerűen cselekednek, de hát ilyenkor ugye a bíróság is eltekinthetne ettől. Elismerik a szegregáció tényét tulajdonképpen. Tehát az a furcsa, hogy más szinten kommunikálnak a sajtóba, és más szinten ugye a hivatalos iratokban. Hazudott a brit Guardian újságírója a gyöngyöspatai szegregációról. Helen Pitt tényként számolt be arról, hogy a falu általános iskolájában illegálisan különítik el a roma gyerekeket. Szegregáció az iskolában, kirekesztés a mindennapokban, Kanadába vágyó családok. Erről számolt be egy brit napilap újságírója egy Gyöngyöspatáról szóló tudósításban. De vajon mennyi ebből az igazság? Az ombudsmani jelentés, az alapjelentés is, és az utóvizsgálati jelentés is azt állapította meg, hogy a cigány gyerekeket elkülönítve oktatják Gyöngyöspatán, és az jogellenes. A külföldi tudósító név nélkül nyilatkozó jogászokra hivatkozva azt írta, a gyöngyöspatai iskolában apartheid rendszer van. A cigányok a földszinten, a nem cigányok pedig az emeleten tanulnak, egymástól elkülönítve. Az alsó szinten helyezték el a kis létszámú homogén vagy majdnem homogén cigányosztályokat, a felsőbb szinteken a nem cigányosztályokat. Helen Pitt tényként számolt be arról, hogy a falu általános iskolájában illegálisan különítik el a roma gyerekeket, akik a digitális táblát sem használhatják, és az úszás oktatáson sem vehetnek részt. Tehát nem azért nem úsznak a gyerekek, mert mi megtiltjuk, hanem azért, mert nem hoznak felszerelést. Nem voltál úszni már? Még soha nem voltunk úszni, mióta iskolában egyszer sem volt. Mit csináltatok úszás előtt? Leültünk a padra, és őket nézhettük, hogy úsznak. Nem úszhatunk. És mit mondanak, hogy miért nem úszhattok? Az, hogy büdös lesz a víz, meg ne fertőzzük a vizet. Az újságírónő azt is tényként írta, hogy a nem roma osztályokban digitális táblát használnak, míg a roma osztályokban hagyományosat. Digitális tábla a számítástechnika teremben, az angol teremben és 4 felső tagozatos osztályban van. Az uniós pénzből vásárolt eszközt minden gyermek használhatja. A 4. órában volt az informatika óránk, tanárpár minket felvitt. Mondta, hogy nem működik a gépekhez, amíg le nem kameráznak minket, hogy mit csinálunk az informatika teremben. Hányszor voltatok már ott, vagy mindig ott szoktatok tanulni? Nem, most voltunk mi csak elsőnek fent informatika teremben. A magyar osztályban mindenhol van, interaktív tábla. És a másik osztály, másik 7-es osztály? Ott is van. Ott is van? És az hol található? Első emeleten volt? Igen. És ti hol vagytok?
Még lent a földszinten. Az iskolában a cikk szerint apartheid van. Hát szó mi szó, itt szeretnék utalni egy ombudsmani vizsgálatra, amely 2 alkalommal is megállapította a magasfokú diszkriminációt, amely abból áll, hogy többségében a romákat elkülönítik, és más feltételek biztosítása mellett oktatják őket. Hát én azt hiszem, hogy a Keresztmetszet című műsor az annak az iskola példája, hogy hogyan kell rosszul szerkeszteni egy műsort. Tehát, hogyha nem akarsz biztosítani kiegyensúlyozott tájékoztatást, akkor így kell csinálni. A legérdekesebb a dologban az volt, hogy miután a Farkas János, a CK vezető megemlítette, hogy egyébként itt van egy harmadik elfogulatlan intézmény által készített jelentés arról, hogy van-e diszkrimináció, vagy nincs, van-e szegregáció, vagy nincs, eszébe nem jutott a riporternek, hogy ennek utána menjen, és mondjuk megszólaltassa az ombudsot. Mi szeretnél lenni? Én? Mentős. Mentős? És te? Gyerekorvos. Gyerekorvos. És te? Kommandós. Kommandós. És ahhoz sokat kell tanulni?